Üdvözlök mindenkit, hogy vagytok ezen a csütörtöki napon. Ugye most egy videóval jövök, most nem stream, hanem most ugye videóval jövök, mert most nemrég jött a nyári szezon, pont a Forza Horizon 4-ben. Aki esetleg még nem tudja, hogy milyen a Horizon Backstage, vagyis aki esetleg már tudja, hogy azok lesznek most bemutatva, mivel most úgy fogjuk megnézni, hogy mit fogunk majd tapasztalni. Úgyhogy meg fogjuk nézni. Úgyhogy itt, ahogy rámegyek a Forzatonra, és ugye pont itt van. És itt, és ahogy nézzük, de egy ritka autót is lehet megvenni, ezt a Chevrolet Camaro iRock Z-t. Itt a Horizon Backstage, meg Super Purgetis is benne van. Úgyhogy először ezt megvesszük, ezt az autót. Így, meg is van. Egy Super Purgetis is megvesszük. És akkor pedig a Horizon Backstage-et is. Nagyon jó. Hát még azért veszünk egy csomó wheelspint is. Ezt is megvesszük gyorsban. Azt akkor majd videó kívül majd fogok menni egy Forzaton live-ra is. Ja, és még pluszban ki fogunk bérelni egy új autót is. Azt nem fogom kihagyni. Még kettőt veszünk, aztán lassan elég lesz. Így. Jó. Akkor rámegyünk a kocsikhoz, és itt van a Horizon Backstage. Na és itt lehet kiváltani egy bérelt autót, ami most itt vannak összesen. De azokat, amiket már szereztél például az eseményekben, azokat lehet bérelni még egyszer, de azokban is megvannak. Ugye van itt csomó minden, amit ki lehet valahogy ki lehet bérelni őket, ami neked nincsen. Ja, és itt a vége. Úgyhogy visszamegyünk is, egy autót fogunk bérelni most. Ugye utoljára volt ez az Ida Design Zerono, amit ugye streamen kívül kibéreltem most, viszont amit ugye akinek megígértem, amit be fogok bérelni, ezt a BMW-t fogom most bérelni. BMW M3 GTR. Úgyhogy ki is vesszük. És meg is van az autó. Úgyhogy megnézzük most a kocsikhoz. Ugyebár megvettük az új Chevy-t, ami most itt van, ami 250 000-be menne, ami nem is olyan rossz. Ja, és itt az új BMW M3 GTR, ugye meg is lett véve. Hát mivel ez lett most bemutatva és a Horizon Backstage, és most van már vele 5 darab szuperpörgetés, pár wheelspin is, úgyhogy ezt majd streamben fogom majd megcsinálni. Úgyhogy ez szépen, hogy megnéztétek ezt a videót. Ja, és még ugye pluszban még vettem ezt az 599XX-et, amit ugye már nekem nem volt. Na. Úgyhogy köszönöm szépen, akik itt voltak, remélem azért tetszett nektek ez a videó. Hogyha tetszett, akkor nyomjatok le egy lájkot, és akkor írjatok le a kommentbe, hogy mi a véleményetek a Horizon Backstage-ről. Úgyhogy addig is a marshmallow legyen veletek, Noizok No Live, és akkor majd a legközelebbi videóban találkozunk, és a holnapi Forza Horizon 4-ben fog majd találkozni a streamben. Úgyhogy addig is legyetek jók, sziasztok!